De akkor ez is, ami, ha látsz egy ilyen egy gyereket, aki így kinyílik, és viszi valamire az életbe, akár a színész szakmába, akár nem, ez azért sikerélményként neked, ahogy látom, fölér egy nyílcini tapsal, vagy inkább túl is szárnyalja ezt. Sokkal több. Ezek a gyerekek egy életre kapnak. Egy életre kapnak olyan muníciót, tudod, ami saját magukból termelnek ki. Tehát ők maguk azok, akik aztán, mint a rakéta, törnek ki, és törnek fel. Ez jó érzés. Térjünk vissza egy kicsit a gyerekekről hozzád. Ugye régebben mindenki ugyanazt az egy tévécsatornát nézte, mert az volt. Amikor te Láng Vince voltál, mindenki ismert, számtalan tévéjátékban, tévéfilmben szerepeltél, végig se lehet nézni. Ma már ezek nincsenek igazából. Nem olyan a világ, másról szól. Hiányzik ez neked? Máshogy, tehát lenne még ezeknek létjogosultságuk? És nem is piszkálódok, de ezért kell az, hogy egy színészt a tévéből ismerik, hogy te mondjuk részt vegyél főzős műsorban, ilyenekben, hogy tartson tovább ez az ismertséged? Hát, ha nagyon őszintén akarok válaszolni, és most miért ne válaszolnék őszintén? Megköszönném. Akkor el kell, hogy mondjam neked, hogy hihetetlenül fontos az, hogy a színész, ha nem is folyamatosan, de időszakosan ott legyen a televízióban. Ami azt jelenti, hogy vagyok, élek, dolgozom, meg vagyok. Aki ismer, sziasztok, aki még nem ismer, azt tudjam rólam. Ez nagyon-nagyon fontos. Ilyen módon aztán természetesen, mivel hogy nincsenek tévéjátékok, sajnos. Jaj, volt egy élményem most a napokban. Nem sértek meg senki, de képzeld el, behívtak a rádióba, és nem voltam a rádióba nagyon rég. Egy kriptában mentem be, képzelt el. Abban a rádióban, ami valamikor jöttek szembe velem, a Básti Lajostól kezdve, a Besenyeinkkel, az óriások, és a csodálatos rendezők az egyik, mint egy kripta, olyan volt, halálfélelmem volt, hogy mentem a 16-os stúdióba, ez ott fönn van az első emeleten, ott volt dolgom, oda hívtak be. És mentem végig, és találkoztam egy kollégával, és mondtam neki, mondom, te is azt érzed, amit én. Tudom, hát ez egy kripta, úristen, hát teljesen üres is a pagoda. Hát valamikor ott olyan élet volt, miért? Mert egyik rádiójáték a másik után. Hát ez most nyilván pénz miatt nem megy, ez most nem létezik, és hát nincs ugye tévéjáték sem. Helyette vannak ezek a különböző show-k, amíg úgy gondolom, hogy nagyon sok ember megnéz, szintén ugye szórakozni akar, leül a tévé elé, de teszi maga mellé a rákcsálnivalót, sőt, ezt, és elszórakozik, és aztán másnap korán föl kell, és indul dolgozni. Te egy ilyen bejátszol? Tehát színészként vagy benne, vagy Harsányi Gábor magánszemélyként vagy benne, mondjuk egy főzős műsorban? Csináltam főzős műsort, ha erre gondolsz. Azért kérdezem, igen, hogy abban, hogy szerepet, hogy éled meg. Őszintén, és talán nem tartasz beképzeltnek, de a visszajelzések szerint nagyon-nagyon nagy nézettséggel. Miért? Mert én azt kértem a producertől és az ottani rendezőtől, azt kértem, hogy ne csak főzzék ottan, mert hát az vagy jó, vagy nem jó. De találjunk ki valami történetet mögé, valami, úgyhogy én kitaláltam egy ilyen drakulás valamit, tudod, és nagyon nagy sikere volt a dolognak. Tehát már ugye a szórakoztató jellege megvolt, mert ugye az, hogy valaki főz, az érdekes tud lenni, pláne annak, aki tud is főzni, meg mindenkinek gondolom, aki minden ember szereti a hasát, és minden ember szeret enni. Tehát mit főz, minden paradicsomleves, meg mondtam, Dracula pecsenye, vagy mi volt, valami transzilvániai pecsenye, vagy mit találtunk ki. És lényeg az, hogy hozzátaláltam, kértem a rendezőt és a producert, hogy csináljunk mögé egy ilyen kis történetet, olyan furcsa vagyok a vacsora alatt, és lássan átalakul vámpírra a dolog, és egy ilyen nagy szórakoztatásba megy bele. Tehát összekötöttem a dolgot. Próbáltad
nyitni határaidat, például elkezdtél írni. A szadján, hogy színdarabokat írtál, de még regényeket is. Ez hogy jött ez a... Hogy hát tollat ragadtál a kezedbe? Hát én nagyon szeretem és tisztelem a hármas egységet, a színész, az író és a rendező hármasát. Ebből igazán kettő az, amit nagyon szeretek, az egyik az életpályámban, tehát ez a színművészet, a másik az írás. Ugye, hát nem tudom, több ezer darab, több ezer oldal van a fejemben még mindig. Rengeteg darabban játszottam. Én nem tudom, hogy hány premierem volt, hány előadásom ez alatt a... 68, 78, 79, 82. Hát szóval több mint 40 év alatt. Nagyon sok. És hát ezekben az előadásokban ugye író géniuszok és író óriások fordultak meg a fejembe szó szerint. Na most tudod, azért szó szerint megtanulni, tudom én, Shakespeare-t, vagy Wedekindet, vagy Szomorit, hát, vagy Szépernőt, vagy akár szívod magadba a stílusokat, szívod magadba a mondatszerkesztés, szívod magadba a kifejezés lehetőségét, és egész egyszerűen annyi gondolat feleslegem támadt, hogy úgy érzettem, hogy muszáj leírni. Na most aztán, hogy ez jó vagy nem jó, vagy mennyire sikerült, azt tudom, hogy nagyon sokan elolvasták a krimieimet, ezt tudom a visszajelzésből, azt is tudom, hogy a színdarabjaimat nagyon sokan elolvasták, bárcsak most is sikere lenne, most ez nagyon fontos lenne az életemben, most egy nagyon nagy színdarabra készülünk, egy musicalre. Ha szabad majd egy-két mondatot erre. Tehát elég az hozzá, hogy egész egyszerűen az írás az véremé vált, és egy olyan kiegészítő sportág, mint az öttusásnak a lovaglás, vagy a vívás, teljesen mindegy. Egy csodálatos musicalt írtunk, hárman, Gyarmati a zeneszerző, és a Siliga Miki a másik zeneszerző. És ez a musical, ez itt lesz bemutatva most október 22-én. Engem az izgatott nagyon bele. Mondjuk ki a címét, ez a Pesti srácok. Pesti srácok, és itt odaírták mindig az itteni fiúk, hogy új Pesti srácok. Tehát ez tulajdonképpen a történet nagyon egyszerű. A történet arról szól, hogy néhány művész csemete, megméretés előtti művész csemete egy ilyen gólyatáborban van, egy lepusztult kultúrházban, úgyhogy a díszlet adott. És várják a mestert, aki majd eldönti, hogy végül is kikerülhet be az egyetemre. A feladatuk az, hogy elő kell adni egy részt, egy történetet az 56-os forradalommal kapcsolatban. És akkor ezt ők lejátszák, és akkor eldől, hogy vajon hát művészek lehetnek, vagy nem. Azért izgalmas ez a téma, bevallom őszintén, mert 56-tal kapcsolatban, hogy ez egy érzékeny, rettentő érzékeny téma, és én úgy érzem, és nem szeretném megsérteni az 56-os szerzőtársakat, de úgy érzem, hogy igazából nem sikerült megfogni ezt a történetet. Én kikerülöm a mély politikát, egyszerűen az igazságba kapaszkodom, és megint a fiatalság, látod? Egyszerűen arról szól, hogy 12, 14 vagy 15 fiatal suhanc Újpestről, vagy a 8. kerületből, vagy a Szénatéről, vagy a Korvin közből, teljesen mindegy, belesodródik a forradalomba. Az egyik, nem akarnak ők forradalmárok lenni. Vagy hősök. Hát kágába sincs. 14-15 évesek az utcán bunyóznak, veszekednek, baléznak, élik az életüket, csajoznak, udvarolnak, csókolóznak, élik az életüket, de közben ott lüktet mögöttük a történelem, ott lieg mögöttük a történelem, és ez a történelem ezeket a suhancokat, ezeket a pesti vagy új pesti srácokat szépen belesodorja a forradalomba. Az egyiknek elviszik a apáját, a másik megismerkedik valakivel, aki behívja a barikádra,
és akkor egyszer csak ott találják magukat a barikádon, és azt se tudják, hogy kell a gránátot kibontani, vagy kinyitni, azt se tudják, hogy kell csőre tölteni. És ezek a fiatalok a csaták folyamán egész egyszerűen katonákká és mártírokká nem esetnek. És hát részük meg is halt. Ez a szint tiszta igazság, és ez támadhatatlan. Semmiféle piedesztára emelés, és mégis hihetetlen szép, mert emléket állít a mártíroknak, ezeknek a 14, 15, 16 éveseknek. És ugyanakkor nevel, ugyanakkor egy történelmi időpontokat ad, olyan időpontokat, hogy pontosan lehet követni a történeti eseményeket. És ugyanakkor szórakoztató, ugyanakkor zene, ének, tánc, és dráma, és humor végletektől a végletekig. Gyurkovicsnak a Nagy vízi című darabját játszottak itt Újpesten. A Dózsa László rendezi, és ő azt nyilatkozta, hogy ez a Harsányi Gábor életének egyik legnagyobb alakítása. Hát Dózsa Laci, mint rendező, mondta ezt nyilván, és hát ezt ő így látja, és én ennek örülök, hogyha ő ezt így látja. Egy színész igazából belülről nem tudja megállapítani, hogy ez most maradandó alkotás, vagy alakítása, vagy nem. Nem beszél arról, hogy sajnos a színház, hogyha nincs ugye, rögzítve videóra, vagy DVD-re, vagy CD-re, vagy mit tudom én mire, akkor bizony az elveszik, és eltűnik. Ugye, hogy hát, ki emlékszik ma már a Timárnak a ügynök halála főszerepére, de sorolhatnám a Rátkaitól kezdve a többieket. Sajnos a színház az azonnali és a jelen művészete, tehát ott akkor pillanaté gyönyörű, így van. És akkor, ott akkor kell megmérettetni. A film az más, az esetleg fönnmaradhat, mint ahogy Pécsi Sanyi bácsi mondta nekem, amikor a Jó estét, nyár, Jó estét, szerelem című filmet forgattunk, hogy most erre figyelj oda, mert ugye minden színész életében van olyan, hogy sok sikert csinál, de az átütő siker, tehát az, hogy fönnmarad, és esetleg 30 év, 40 év után is játsszák, az már az igazi siker. De Jó estét, nyár, az például olyan volt. Az bizony játsszák, meg még egy párat, és ez nagyon jó érzés. Mielőtt készültünk az interjúra és vártunk rá, akkor azt mondtad, hogy ugyan a legfontosabb neked most a fiatalok, ez a stúdiód. Igen. Erre a Pesti Srácok című darabra is castingoltál fiatalokat. Igen. Ők fognak zömében játszani, mint ahogy láttuk is a próbán, a zenekari próbán. Ugyanakkor azt is mondtad, hogy így most még egy utolsó nagy pontot, vagy felkiáltó jelet kéne, az íjre, vagy egy felkiáltó jelet kéne tenned. Mi ez, hogy mi lehet ez? Ez a nagy dobás. Nézd, az a problémám, hogy ha ez probléma, hogy erősnek érzem még magam. Jó, benne vagyok a korba, kétségtelen, de hát erősnek érzem magam, és aktívnak, és agyilag tisztának, és úgy érzem, hogy most vagyok igazán azon a ponton, ahol talán még tudnék egy olyat alkotni, és egy olyat kihozni, írni, és színpadon megvalósítani, és erről majd később megvalósítani, ami talán fönnmarad, ami örök életű lenne, hát örök életű olyan nincs, de ami sokáig fönnmaradna. És ez az az új musical, amire hát szeretném mozgósítani az újpesti nézőket. Annál is inkább, mert borzasztó kíváncsi vagyok a véleményükre.
Nagyon-nagyon fontos a visszajelzése az újpesti közönségnek, én nagyon erősen tesztelem. És ezeket a visszajelzéseket én figyelem. És itt ez a musical úgy érzem, éppen azért, mert egy olyan maradandó, olyan igazságot fogott meg, azt gondolom én, ami támadhatatlan, és ami van, és ami létezik ezekkel a fiatal srácokkal, akár itt Újpesten vagy, amit hogy mondtam, a 8. kerületben, hogy úgy érzem, hogy egy ilyen keretjátékban ötvözve, mint egy brill, mint egy kis brilliáns, talán fönnmaradhat ez a munka sokáig. És erre hívom az újpesti közönséget, hogy jöjjenek, nézzenek meg bennünket. És még az is érdekelne, őszintén bevallom, hogy mert itt ugye én annyit dolgozom ezekkel a fiatalokkal, hogy nagyon-nagyon elfogult vagyok tulajdonképpen mindegyikkel, de nagyon érdekelne a véleményük az embereknek, a közönségnek, hogy melyik az a hang, melyik az a fiú, akikben ők látják a jövő nagy művészét, képességét és tehetségét, mert itt azért van egy pár nagyon aranyos dolgok vannak, most képzeld el, hát talán nem szabadna kifecsegni, de hát mégis megteszem. Van egy főszereplő, az egyik főszereplő, hát bevallom őszintén, talán nem fog rám megharagudni, egy kislány, ekkora feneke van, nagyon nagy feneke van. És jött be, és mondtam, hogy hát ez egy musical. Mondtam, itt énekelni, táncolni kell, és minden. Azt mondta, hát akkor én énekelek és táncolok. Mondtam, jó. Benyomta a magnót, illetve a CD-t. Ez a castingon tört? Igen, elindult. Én, édes Istenem, megszólalt egy olyan hangra. Hát valami gyönyörű. Valami gyönyörű. Mondom neki, kéne egy 3-4 kilót egy picit leadni. Tudod? És azt mondta, hormonzavaros vagyok. Na mostan volt egy másik fiú. Tuti, hogy főszerepet fog játszani ez a kislány. Tuti, biztos vagyok benne. Hát ez olyan érték, hogy az volt egy kisrác, valahonnan innen jött a káposztás, nem tudom honnan, úgy néz ki, mint én, csak hát ugye 50 évvel fiatalabb, nem tudom, fiatalabb, egy ilyen kis pofa, két ilyen lótúró volt a fülébe, ilyen klipsz vagy mi a lótúró, és ilyen hosszú kis, szóval ilyen kis sortszerűségben is, és mondtam, hogy casting, igen. Hát ő nagyon szeretne castingolni, mert hát ő neki már volt a próbálkozásai színészetbe, színművészetbe, de bevallja őszintén, ez nem volt sikeres, nem tudott bekerülni, próbált televízióba, meg mit tudom, hogy nem tudott bekerülni. Hát most szeretne ebbe a dologba bekerülni. Tudom, jó, mondom, musical, tehát ez azt jelenti énekelni, táncolni kell, és jó színésznek kell lenni. Hát akkor nézzünk egy helyzetgyakorlatot. Nagyon jó volt. Ügyes volt, mint színész. Mondom, igen, ám, csak hát kell énekelni. Szép hangja volt. Képzetlen, de szép. Na mondom, akkor most megfogom a kisrácot, majd mesél. Mondom, táncolni kell, sőt, akrobatika kell, meg minden. Hát azt mondja, hogy ő mindenre képes akrobatikában. Mondom, akkor kitolok vele. Mondom, jó, de itt hátraszaltót kell csinálni ebbe a darabban. Azt mondja, tessék mondani, ez jó lesz? Puty! Dobott egy hátraszaltót. Úgyhogy bevallom őszintén, hogy annyira boldog vagyok, mert jó, hibák, vannak hibák, nagy popsi, meg mit tudom én, de itt van a tehetség, itt van, itt liheg, és itt liheg a fiatalság, és ez marha jó érzés.